Sziasztok! Itt vagyunk a Fekete-tó közelében. Hogy is hívják ezt a települést? Zabliák. Zabliák nevű település közelében. Ez az egyik első túraútvonal. És hát ahogy láttátok a korábbi videón, úgy nézett ki, hogy ma reggel rossz idő lesz, és esett az eső elég sokáig, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy nem megyünk a hosszú túrára, hanem csak ide jövünk a tavakhoz, és körbe sétáljuk ezeket a tavakat. Találtunk egy jó kis helyet, gyönyörű kilátásra itt a tó partján. Itt egy kicsit most megpihenünk, mielőtt tovább indulunk. Közeledünk a hihetetlen kékség felé. Fakapáncsok megdolgozták rendesen. Itt megyünk a Kispataknál, csak Dóri lépte, és a csermály csengése. Elérkeztünk a második tóhoz, ami gyakorlatilag a harmadik. Ma 15 kilométert gyalogoltunk, most már muszáj volt leülnünk itt egy kőre, és nagyon fáradtak vagyunk, teljesen kijöttünk a gyakorlatból Dél-Amerika óta. Reméljük, hogy holnap fogjuk írni a nagy hegyi túrát. Csak Dóri, én most is állok, amíg veszem a videót, de